Ez egy kicsit ilyen hátborzongatóna, így ez van alattunk, nem? De. A cserép, illetve a téglagyártás folyamata külön-külön is nagyon érdekes és látványos, Békés Csabán azonban olyasmire van lehetőség, amire nem sok helyen. Párhuzamosan vehetjük végig a két folyamatot. Ez azért különlegesség, mert a kétfajta égetett kerámia gyártása között hosszú ideig nem volt lényeges különbség. Az anyagot kibányáztuk, megformáztuk, megszárítottuk és aztán kiégettük. Mit majd látjuk, nagyon nagy vonalakban ma is ez történik, ám a cserép és a téglagyártás lépései a technológia fejlődésével és a felhasználási területek szélesedésével kezdtek lépésről lépésre szépen elválni egymástól. A kiindulás ellenben, vagyis az alapanyag, a mai napig egy és ugyanaz, az agyag. Akkor végül is ez az agyag, amit most is mi sétálunk, meg amit a homokrakodók itt hordanak lefelé, ez ugyanaz az agyag, amivel nem tudom én, több ezer éve Kínában, annak, hogy tanultuk, elkezdtek a teljességgel, ugyanaz, agyagásványban gazdag, homokkal beállított zsugorodással rendelkezik, teljesen ugyanaz, teljesen természetes, a bányából bekerül ide, ugyanezekből készítették a kerámiákat is, az egy nagyobb tisztaságú, mechanikus szennyeződésektől mentes, erre direkt kerámiára való agyag volt, amit gondolom az akkori népek cserép vagy cserek hasonló, igen. De a technológia az egész más, sokkal újabb, azt mondjuk. Természetesen. Az anyagot tehát a környéken bányásszák, itt pedig deponálják, előtárolják a gyártáshoz. A gyártás első, vagy inkább nulladik lépése mind a tégla, mind a cserép esetében ugyanaz, a homlokrakodók a feldolgozás kezdetének a helyére a hatalmas garatba hordják az alapanyagot. A cserép esetében ez így már kvázi alkalmas is a gyártásra, tégla esetében azonban van még egy nem is annyira titkos összetevő. Fűrészpor, így van. De ugye a téglába kell, most még nem áruljuk el, hogy miért, de a cserében nem. Nem, így van. A téglagyártás első lépése tehát, hogy az agyagot ebben a teremben összekeverik a fűrészporral. Ugyanitt történik egy méretbeállítás is, azaz a gép szép apróra darálja, megőrli az anyagot. Ez a homogén és megfelelő méretre beállított anyag jut aztán a formázógép, avagy a présgép garatjába futószalagon. A présgépben az agyag a nagy nyomás és a súrlódás hatására felmelegszik, majd a gép átnyomja egy formát. Ha még egyelőre csak agyagból is, de lényegében elkészült a tégla. Ó, azt nem tudom megmozdítani! Dehogy, amíg leveszem meg. Aszta! Kíváncsi voltam, hogy hány kiló egy ilyen tégla? Így. Nehéz. Hát 20. Régen ilyen picikék voltak a téglák és tömörek, most meg látszik, hogy a tégla nagy és ütös. Igen, hát többek között ezzel is haladni kell a korral. Ugye régen a kisméretű téglákkal egy jó sokáig tartó építkezés folyamán összejött a család és épített egy családi házat aránylag rossz hőszigeteléssel. Most viszont egy nagyobb méretű téglából haladósan épülve, innovatívan, jó hőszigetelő képességgel ilyen téglákat gyártunk. Az anyag tehát a formázógép garatjába jut, ami brutális erővel átnyomja ezt az agyag fűrészpor keveréket egy negatív kerámia formán. Itt látható ez a forma a gépből kivéve. Természetesen minden tégla típushoz más-más sajtoló forma tartozik, ha épp terméket váltanak, akkor csak ezeket kell a gépen belül cserélni. Préselés után elsősorban minőségbiztosítási és utánkövethetőségi szempontok véget, egy kiskerék segítségével néhány fontos adatot is belenyomnak a tégla felületébe, például a gyártási dátumot és a gyártó nevét. A présből távozó végtelenített, de már belső lyukakkal rendelkező agyagkígyót egy acélhúrral vágja a gép méretre. A bármilyen szempontból nem tökéletes darabokat a rendszer érzékeli és eltávolítja a sorról, majd ezek visszakerülnek a kiindulási pontra, az agyagdepóba. Pedig egy képzeletbeli mesevilág csáli épületeihez micsoda tökéletes építőanyag lenne az ilyen tégla. Hát igen, a mesében talán lehetne ilyenből építkezni, a valóság azonban a szimmetriára és a század milliméteres pontosságra és egyre inkább a robotokra épül. A minden tekintetben hibátlan darabokat is egy automata robot pakolja a kocsikra.
Amíg tehát 27-30 kilós és 24% fölötti nedvesség tartalommal bíró agyagtéglák a szárítókamrába kerülnek. A szárítás két napon át és 70-80 Celsius fokon zajlik, ez alatt természetesen a nedvesség tartalmából és ezáltal a súlyából is sokat veszít a tégla. Amíg ez a fázis tart, lássuk mi a helyzet Cserépfronton. Ha maradunk egy picit a meséknél, a tetőket a mesekönyvek általában millió apró, íves hódfarkú cseréppel illusztrálják, és sok száz éven át valóban ilyen volt a tetőcserép. A modern cserepek azonban ezekhez képest már hatalmasak, több színben pompáznak, és mint majd látjuk, jóval többet is tudnak. Az alapanyag, avagy az agyag először itt is a depóból a gyárba kerül. Itt is préseléssel kezdünk, de ez a préselés egy picit más. Igen, itt azért szabad szemmel jól látható a változás. Ugyanúgy kinyomjuk, de még a téglánál a csigaprés elejére szerelt formán keresztül már a tégla alapját és formáját meghatározó alak jön ki belőle, itt nem. Itt egy előformát kap, amiből majdan a sajtolóprések kisajtolják a tetőcserepet. A depóból érkező agyag először egy úgynevezett agyagreszelőbe kerül, ami egyrészt adagolja, másrészt homogenizálja az agyagot. Az egyneműsödött alapanyagból ez a csigaprés vagy extruder készít ezután végtelenített agyagszőnyeget. A préselésnek van még egy fontos szerepe itt, el kell tüntetni a különböző légbuborékokat az anyagból, ezek ugyanis a kiégetett cserében zárványt okozhatnak, ami növeli a törékenységet. Ahogy a téglánál láttuk, a gép itt is egy húrral vágja le a cserepek hosszanti méretét. A következő lépés, mint hallottuk, a sajtolás. A forgó sajtoló berendezésen belül az agyagkalácsok két gipszforma közé kerülnek, és ezzel a nyomással megszületik a cserép végleges formája. A gépen belül óriási erők dolgoznak, ennek megfelelően a gipszformák viszonylag gyorsan kopnak, nagyjából 2500-3000 nyomás után cserélni kell őket. Éppen ezért, vagyis hogy a folyamatos nyomóforma utánpótlás biztosítva legyen, az üzemen belül működik egy külön gipszforma gyártó blokk is. Itt minden aktuálisan gyártott cseréptípusnak megtalálhatók a saját fém sablonjai, ezen sablonok segítségével öntik és készítik el a szükséges gipsz nyomóformákat. Amikor egy ilyen laikus beszabadul ide, és észreveszi ezt, akkor azt mit mond, hogy na, én ilyen aranycserepet szeretnék a házam tetejére, de itt nem lehet. Majd ezt nem lehet, igen. Ez az anyaformája azoknak a formáknak, azoknak a gipszformáknak, amilyen cserepet itt gyártunk. A kollégák itt a műhelyben, ahol magunknak a cserépgyári szerencsük a formákat, ezen az anyaformán öntjük. Tehát ez a kettő így összejön, belemegy a gipsz? Így van, belemegy a gipsz, x időn belül a srácok leveszik, és szépen megmunkálják, és utána megy ki a gyártás részére. A gipsz egyébként azért ideális a sajtoláshoz, mert noha viszonylag gyorsan kopik, a porózus szerkezetén keresztül elvezethető az agyakkalácsból a kisajtolt nedvesség. A préselést és a sajtolást követően tehát már adott a cserépformánk, jöhet itt is a szárítás. A szárításra ebben a 220 méter hosszú ellenáramú szárító alagútban kerül sor, ahova síneken mozgó automata kocsik viszik a cserepeket. Az alagútban is síneken mozgatják a kocsikat a befújt meleg levegővel szemben. Mire a megpakolt kocsi 24 óra alatt a szárító végigér, mind a cserepek súlya, mind a nedvesség tartalma jelentősen lecsökken. Itt tehát kezdődik a szárítás, a tégla esetében pedig éppen véget ért, és a robotok már pakolják is meg a kocsikat, amik majd a kemencébe viszik a félkész téglát. Ez már kemény. Igen, ez a tégla. Hát ez már egy félkész termék, itt már a nyersgyártás során 24%-os nedvességtartalommal bíró agyag 20% vizet elvesztett magából. Amit én nem bírtam megemelni, az volt 20... Az nagyjából olyan 24-27 kiló, ez pedig 20%-kal könnyebb. Tehát akkor már ez 20 kiló alatt van. Így most. Így van, kicsivel 20 kiló alatt. De azért ez nagyon jó, hogy az embernek a fejébe, pláne, hogy még mindig agyagból indulunk, meg ugye ott a vályogvetés, ezek a agyományok, kerámia,
ott van ez a hagyományos készítésmód, és akkor gyakorlatilag hát, itt ember, alig van robotok, meg automatizmusok. Igen, a hagyományoshoz annyiban hasonlítunk ebben a részében a technológiának, hogy tűz égeti ki, úgy, ahogy annak idején is tűz égette ki a kerámiát, de itt már számítógéppel vezérelt égetési folyamatok történnek, a felfűtési, a hőntartási, a hűtési szakaszok mind előre megtervezetten és beprogramozottan mennek végbe a kemencén belül. Az automata által vezérelt kocsik tehát sínrendszeren mozognak. Amit az alagút kemence végén kijön egy az elkészült téglával teli rakomány, ezen a végén már megy is be egy újabb. A kemencében nagyjából 2 napot töltenek a téglák, belül egyébként a legnagyobb hőmérséklet 850 Celsius fok, a fűtés gázégőkkel történik. Ez a kemence se rossz, de a cserépégető kemence még látványosabb, azt majd részletesebben szemügyre is vesszük. Itt a friss, 2 napos tégla, 2 napot volt a kemencében. 2 napot bolyongott a kemencében, kiégettük 790-800 fokon. És most hát nem tudom, meg fogom ezt tudni érinteni? Én azt gondolom, hogy igen, azért meghűtöttük. A kemence közepén van a csúcshőmérséklet, utána hűl a tégla, valamennyit hőn tartjuk. Ez kézzel fogható, nem lesz olyan forró, ja, de közben mondjuk el az egyik legfontosabb dolgot, amit az elején említettünk, bekerült a fűrészpor, és akkor miért került a fűrészpor? Jelesül a fűrészpor a kemencébe történő kiégetés után elég, és mögötte légbuborékok maradnak a fűrészpor után, és ugye köztudott, hogy a levegő az egyik legjobb hőszigetelő, ezért hát a légbuborékok is növelik ennek a téglának a hőszigetelő képességét. Tehát nem csak belül, nem csak direktbe kialakított fix lyukak vannak, hanem még anyagán belül is vannak légbuborékok, amelyek a kiégetett fűrészpornak köszönhetően. Na megérkezett, nem tudom, benyúlhatok-e vagy nem, de forró? Nem, nyugodtan meg lehet kézzel fogni. Ez nem forró. Hát meleg egy picit. Valamennyire meleg, nem tűzforró, de meleg. Na ilyen friss tégla. Friss és ropogós, igen. Az agyag színe a 2 nap kemencés égetés hatására vörösre váltott. A közkeletű latin kifejezés erre a terrakotta, ami magyarul nagyjából annyit tesz, hogy kiégetett föld. A vörös szín egyébként elsősorban az agyag vasoxid tartalmának köszönhetően alakul ki. A kezdeti nedvességtartalom, ha emlékszünk, még 24% volt. A szárítás után ez lecsökkent 3%-ra, immár pedig 0-ra. A kezdeti 27 kg súlyból pedig mindössze 18 kg maradt a végére. A súlyvesztésben a nedvesség eltűnése játssza természetesen a főszerepet, de pár grammot azért az is nyom alatba, hogy a tégla pórusaiból kiégett és eltűnt a fűrészpor, ami tehát a porózusságot és ezáltal a hőszigetelési képességet növeli. Az elkészült téglák automata szállítópályán kerülnek ismét a robotok karmai közé, az üzemben az utolsó lépés a palettázás és a csomagolás. A tégla ezzel elkészült, a cserép pedig túl van a szárításon, és jöhetne itt is a kemencés égetés, ám előtte még történik egymás. Míg a téglának alapvetően teherhordó, valamint hő és hangszigetelő szerepe van az épületen belül, és ezen tulajdonságok kialakításában a fókusz a gyártásnál, addig a tetőcserépnek elsősorban a környezeti elemekkel, az esővel, a hóval, a jéggel, a nap UV-sugaraival kell majd megküzdeni, ráadásul, mivel a tető vizuálisan is hangsúlyos, a cserépgyártásnál divatolni is muszáj. Mindezek miatt a szárítás után és a kemencés égetés előtt a cserepek átesnek egy előkezelésen. Minden darab áthalad egy esőztető alatt, itt kerül fel az úgynevezett engob réteg, ami a kiégetés követően majd színnel és védelmi funkciókkal is ellátja a cserepet. Micsoda nagy kérdés! Hát hogy miért is csináljuk ezt? Adunk egy pluszvédelmet a felületnek, illetve azért ez a divat, ez a trend. Tehát a piros, egy fekete, egy piros.
jól mutat a tetőn, gyönyörű szép csillogó fekete lesz ebből, ez egy Nero szín, a pirosból is gyönyörű szép színű lesz. Jó, de hogyha mondjuk nem tennénk rá azt a pirosat, mondjuk akkor is terrakottára ég neki. Így van, bár van olyanunk, hogy is, hogy terrakotta, akkor egy agyagporral még egy réteget vonunk rá. Egy natúr szín az olyan szép élénk piros. Ha ezt most megfogom, ez még fog? Ez igen, a igen, itt még egy kicsit fog. És tényleg? Igen. Ezek a földpártok, illetve oxidok, amikkel színezzük, mind természetes anyagból vannak, semmiféle kemikáliát nem tartalmaznak. Az Engobnak lesz tehát köszönhető, hogy a cserép színe örök életű marad, nem kopik és nem fakul, mivel ellenáll a nap UV-sugarainak. Jöhet a kemencés égetés, ehhez azonban a szárított és megfestett tetőcserepet ismét kocsikra pakolja az automatika, méghozzá ilyen úgynevezett H-kazettákkal szerelt kocsikra. Ez elsősorban azért fontos, hogy a cserepek a kocsin ne érjenek egymáshoz, és így égetés közben ne sérüljön rajtuk az engobb réteg. A kemence is 220 méter hosszú, ám mivel ez a szárító alagút és az épület falak között található, rálátni nem lehet. A tetejére viszont fel lehet mászni, sőt, nagyon is érdemes. Azt azért elárulom, hogy itt, ahol most állunk, itt is hát legalább 30 fok van. Tehát nagy a hőség. Megsülünk, és akkor így bele se gondolok, hogy alattunk mi van. Hát alattunk itt a födén választ el minket 1000 fok fölötti hőmérséklettől a kemencetérbe. 1000 fok! Fölött van, 1070-1080. Hát több mint 200 méteres a kemence, és gondolom azért más a hőmérséket az elején meg a végén. Természetesen az előmelegítési szakaszban, vagy felmelegítési szakaszban, és itt a csúcshőmérsékletnél, itt van a legmelegebb, hát és aztán a hűlőszakasz jön. Alattunk most a legmelegebb. Itt a legmelegebb a kemencében. És akkor hogy kapja a hőt? Tehát ez gáz, hát itt amit látunk csöveket ugye, a sárga csövön jön a gáz, alatta a levegő, a levegőgáz keverék ebbe az égőbe találkozik, itt összekeveredik, és befolyjuk a kemencetérbe, ahol nem kell gyújtó szerkezet, mert a kemencében uralkodó hőmérséklet hatására ez a gázlevegőkeverék berobban, és szépen égetjük el a cserepet. Alapvetően nem a tűz az, ami kiégeti magát a terméket, hanem a környezeti hőmérséklete, így van. A cserépre soha nem tüzelünk rá. És akkor, amikor 1000 éve, vagy nem tudom mióta van cserép, akkor ezt oké, most adott hozzá a technika, ezt hogy értékel akkor? Hát úgy, hogy beraktak valami kemencébe, berakták a cserepet, körbe rakták éghető anyaggal és begyújtottak, és ott is a hőmérséklet volt az, ami kiégett a terület. Ez egy kicsit ilyen hátborzongatóna, így hogy ez van alattunk, nem? De. A téglát tehát elég volt 850 fokon kiégetni, a cserépnek ehhez képest 1000 fok feletti hőmérséklet kellett. Az alapanyag, mint láttuk, ugyanaz. A nagyjából 200 Celsius fokos különbség oka a felhasználási területben keresendő. Csak az 1000 fok feletti égetéssel lesz garantálható, ugyanis, hogy a cserép ellenáll majd a környezeti hatásoknak, ez a tégla esetében ugyan nem elvárás. Ha a gyártási lépések alapján nem lett volna világos, melyek a legfontosabb szempontok a tégla és a cserép gyártásánál, akkor ez biztosan egyértelművé válik az üzem minőség biztosítási laborjában, mert hogy itt ilyen is van. Míg a tégla esetében például a késztermék vízfelvevő képességét, a hangáteresztési vagy inkább hang elnyelési paramétereit vizsgálják, és gyártási tételenként egy-egy téglán törés, azaz terhelhetőségi tesztet is végeznek, a cserép esetében inkább a különböző környezeti hatásokkal szembeni ellenállást vizsgálják, például esőztető és fagyasztó gépek alkalmazásával. De a legérdekesebb vagy legütősebb teszt a gyártósor végén található. Na és akkor a végére egy kis muzsika. Én ezt repet-fazék tesztnek nevezem, hiszen amellett, hogy minden egyes cserepet megvizsgálnak esztétikailag is, alá kell vetni egy kalapácsos hangtesztnek, és amelyik repet vagy
amelyiknek repet fazék hangja van, az megy a megsemmisítőbe. A tégla és a cserépgyártás külön-külön is érdekes, ám így párhuzamosan végignézve a két folyamatot, talán még jobban kirajzolódott a lényeg, azaz, hogy mi és miért történik az agyaggal a kerámia készítés hagyományos, sok évszázados lépésein, a formázáson, a szárításon és a kiégetésen túl, mire modern tégla vagy épp modern tetőcserép készül belőle. A videóm a Wienerberger támogatásával készült.